Szervusz, Tata. Hát az a helyzet, érted, hogy a tegnap kicsit problémánk volt, mert eldugták a gyermekek az izét, érted, ezt a remote controlt, és nem tudtuk a tévét rendesen bekapcsolni, aztán kaptunk egy applikációt, ami bekapcsolt a tévét, és aztán 10-30-kor nekik fogtunk nézni, amit megígértem, és hogy mondjam, ez nagyon szépen, olyan sokat gondolkoztam, egész én nem tudtam aludni, hogy ezt hogy mondjam neked, hogy semmiféleképpen ne sértselek meg, de egyszerűen akárhogy teszem, fordítom a dolgokat, nem tudok hazudni, mert nem ez az ember vagyok. Nagyon szépen megkérlek, mielőtt elmondom, amit el szeretnék mondani, ezt vedd úgy, mint stand-up comedy, mint humor, ezt ne vedd úgy, hogy neked mondom, de ezt már nem tudom hagyni. És ha nem vagyok őszinte hozzád, akkor egy hazug seggfej vagyok, és azt nem akarok lenni, mert egyszerűen te biztos nem érdemel ezt meg. Mit mondjak? Először kezdjük a jó dolgokkal. Gratulálok, mert ugye két ember bekerült a történelembe. Mert természetesen, ha benne vagy egy filmbe, amíg a világ van, ez a film mindig megnézhető lesz. Unokának, ükunokának, mindenkinek. Szóval ez egy óriási dolog. Én nagyon szeretnék benne lenni. Mondjuk én is azért szerepeltem egy filmbe, The Indian Babu, meg lehet nézni a YouTube-on, van egy indiai film, ott voltam, még a 2000-es években, szóval úgy, hogy 2000, azt hiszem 2002, vagy 3, na mindegy. Úgyhogy ez egy pozitív dolog, és ez tényleg egy fasz a dolog, ami kicsit hiányzott, hogy nagyon próbáltam, hogy téged lássalak, de nem láttalak, nagyon hiányzott, hogy nem voltál te ott, na de mindegy. Ez egy pozitív dolog, gratulálok, na meg azt is szeretném tudni, hogy mennyit kaptatok ezért, már csak úgy ugye azért az ilyen dolgokért azért szerintem leteszik a pénzt, mert ugye ez content, úgyhogy ez azért nem ingyen van. Na de, amit ott láttam, generálisan az egész 43 perc alatt, mindig tudtam, hogy ennek a világnak vége van, de vége is kell legyen, mert ez így ilyen szinten már nem lehet, nem tud ez már tovább menni. Na most, ugye mikor kezdődött a program, akkor úgy csináltak egy ilyen montást, hogy mik lesznek. És akkor ott volt a marhas, ott volt a kecskes, ott a kutyas, a krokodil, vagy mi a kamandó, vagy mi a túró, és ott volt a patkány. És mikor megjelent a patkányával a montázsban, mondtuk, hogy bassz meg azt a kurva István neki ember, hát most már a kutya annyira felbaszta, amikor a kutyának ott lógott ki a seggéből már az annyira felbaszta az agyamot, hogy már nem tudtam, hogy mi legyen. Még nem ittam, mert most már nem iszok 3 vagy 4 napja, le akarom tenni az alkoholkomplekt, úgyhogy ha lett volna 3-4 sör, szerintem a tévét leszettem volna falról. Na de mindegy, józan voltam. Na, nézzük, ugye volt ott a marha, kivették a herét, vagy lezárták ott az izét, minden fasz, azért educatív is volt benne, tanultam is egy csomót, ami jó. De aztán, ugye, amikor jött ez a ti részetek, érted? És én megláttam azt én nem is tudom, hogy mit mondjak, de hát én ezeket az állatokat, bazd meg, naponta ölöm, taposom, méreggel, csapdával, szétbaszom, meggyújtom, átdobom a szomszédnak, érted? Több ezer fontot elköltök, mert egyfolytában jönnek be a házaimba, bazd meg, és utálom őket, mint a büdös szart, mert nem fizetnek bért. Érted? Nem fizetnek bért. És akkor bazd meg, ti elviszitek ezt egy állatorvoshoz, hogy a szemét bazd meg operálják meg? Hát én azt mondtam, Tata, még azokat a galambokot, még amiket ott láttam, még azt mondtam, jó van, azok legalább kín vannak. De őszintén meg kell mondjam, Tata, én most már, én téged nagyon szeretlek. Én ismerem a családot, ott voltunk kétszer étteremben, imádom őket is, mindenkit. De én nem tudom elmagyarázni, segítsél neki, én nem tudom elmagyarázni, bazd meg, hogy ilyen hogy létezik. Ki vagyok akadva, érted? Szinte sírtam a tegnap. Szinte sírtam, mert összedőtt bennem egy világ, Tata. Összedőtt bennem egy világ. Hogy egy ember, aki ezeket az állatokat egész nap csak tapossa, öli, ahogy csak tudom, még fel is gyújtottam egyet a múltkor. Érted? Meg ugye bejönnek, most ugye tél van, jönnek be,
Jönnek be, érted? És baszom szét őket az egészet. Több ezret megöltem már belőlük. És büszke vagyok rá, igenis, mert nem fizetnek bért. Csak szétrágnak mindent. És akkor nálatok ezek, bazd meg, olyan becsbe vannak tartva, hogy több ezer fontos operáláson keresztül kell menjenek. Tata, mi van itt, bazd meg? Mi van itt? Mi van itt, ember? Légy szíves, segíts és mondd el nekem.